Tehát a mai nap témája a közösség és a részvétel, mint az inspiráció forrása. Ez egy nagyon költői cím, és a költői cím a Néprajzi Múzeum új arculatának tervezési folyamatát és gondolkodásmódját próbálja meg lefedni. Nagyon sok okos ember segítségével, okos és ügyes ember segítségével, akikből ijedtemben, amikor megláttam, hogy 9-en fogunk itt ülni, most Déri Enikő beteg, úgyhogy csak 8-an ülünk, akkor ilyen csapatokat szerveztem. Úgyhogy ezt szerint szeretném bemutatni a résztvevőket. Péter, azért kezdem veled, mert nem vettél részt ebben a folyamatban, tehát te vagy ebben a történetben a külső szem. Tehát szeretném bemutatni Serfőző Péter designert, aki köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és akkor Péter és Kemecsi Lajos főigazgatók között ülő fiatal gárda, bocsánat, hogy lefiatalasztalak benneteket, fiatal tervező gárda, ők azok, akik a Néprajzi Múzeum 21-22 időszakában az új arculatnak a tervezésében részt vettek. Ugye itt azt kell tudni, hogy két csapatról van szó, tehát a D-Form stúdiónak a tagjai, most itt Déri Enikő és Demecki Nóra képviselte volna a csapatot, de most csak Nóra van itt, mert Enikő megbetegedett, akikkel egyébként már korábban is dolgoztunk együtt, és a másik csapat pedig az Explicit Studio, stúdió? Szeretitek így, jó, nak a tagjai, és elnézés, hogy itt kell egy picit puskáznom, Kátai Hunor, Németh Sebesén és Kovács Szilárd részvételével. Örülünk, hogy tőletek senki nem beteg. És a múzeumi csapatot pedig a Néprajzi Múzeum főigazgatója Kemecsi Lajos és a kommunikációs főosztály vezető asszonya Berényi Marianna képviseli. Én készültem egy nagyon pici bevezetővel, és akkor az a kérdés, hogy előbb vetítsük-e le a promó videót, hogy legyen egy kis bemelegítés, és akkor utána szeretnék mondani egy rövid bevezetőt, és utána rátérünk a beszélgetésre, ha ez így egy jó. Köszönjük szépen. Most, hogy már mindenki le tudja rajzolni a Néprajzi Múzeum új logóját. Itt nagyon-nagyon picit szeretnék visszamenni
időben, és megnézni azt, hogy a Néprajzi Múzeum esetében az, hogy van egy arculata, van egy jel, vagy valamilyen fajta vizuális rendszer, ami lefedi a múzeumnak az identitását, az mikortól jelenik meg. És egy picit vissza, és tényleg egy elég erősen vissza megyek az időbe, 1972-74-ben, amikor a Néprajzi Múzeum a Kossuth térre költözött. Ebben az időszakban ugye az a 70-es években járunk, egyébként a 60-as években szerintem egy nagyon-nagyon izgalmas vizuális tervezési gondolkodás létezett, a folyóiratok, a könyvkultúra, és nagyon sok terepen, de nem vagyok ennek szakértője, de úgy érzem, hogy ez nem feltétlenül terjed ki például az intézményekre. A Néprajzi Múzeum ebben az időszakban, vagy ettől kezdve logóként lényegében az épületet használta, az épületnek a sziluettjét, illetve az épületnek egy ilyen metszett formáját, de kevésbé ebben a logó funkcióban, mint ma a logó funkciónak hívunk, inkább egy olyan jelként, ami rá volt húzva a levélpapírokra, illetve azokra az ilyen hivatalos ügymenetet kísérő pecsétre, amelyek ugye az valamilyen módon mégis csak hozzátartoztak az intézmény identitásához. Ez azért nagyon érdekes, hogy egy intézmény az épületét választja identitásnak, az nem idegen amúgy, viszont ugye azt kell tudni, hogy ez a múzeum nem, vagy ez az épület nem múzeumnak épült. Tehát ez egy igazságügyi palota, aminek akkor már egy még nem teljesen 100 éves, de majdnem 100 éves története van, ahova ugye beköltözik a Néprajzi Múzeum, már előtte másik két múzeum volt ebben az épületben. Szóval, hogy ez egy nagyon izgalmas döntés, de valójában biztos egy ilyen kutatásra lesz, azért így ki lehetne azért így kockázni az archívumunkból, de valójában azért nem volt egy olyan típusú funkciója ennek, mint amilyen funkciója a későbbiekben alakult. És akkor, ha ugrunk egyet az időben, akkor nagyjából 2001-ig kell elugranunk, addig a logóig, amivel ugye az egész videó kezdődött, és ezt azért gondolom, hogy érdemes megjegyezni, vagy érdemes felidézni, mert hogy talán ez az a pillanat, amikor először azok a szempontok, amiket az előbb elkezdtem mondani, hogy valahogy egy kicsit az identitás részévé is váljon, a múzeumi identitás részévé az, hogy van egy vizuális formája egy intézmények, szerintem ez nagyjából ebben az időszakban kezd el tudatosulni. Ugye itt van egy többfrontos megújulás a 2000-es éveket megelőzően, akkor kezdődően, ebben van egy nagyon fontos gyűjteményi reflexió, és ilyen kiállítási műfajok formája is megváltozik. Úgyhogy ebbe az tulajdonképpen elég intenzív, reflexív és ilyen vizuális tartalmakat is termelő folyamatba illeszhető be az, hogy mégiscsak lesz aztán az intézménynek egy olyan logója, ami elszakad ettől az igazságügyi palota, a Néprajzi Múzeum összeolvasástól, és egy ilyen gyűjteményből kiinduló, vagy legalábbis múzeumi tárgyakon látható motivumokból kiinduló logója lesz. Ugye ez egy három részből álló logó, aminek volt egy ilyen jelentés struktúrája, az még ha beszélgetés közben előjön, akkor majd felidézzük, és Gerhes Gábor és Medve Zsuzsa nevéhez kötődik. És akkor, amikor ugye miért vált egy intézmény? Vizuális arculatok el tudnak öregedni, erről nyilván ti nálunk sokkal professzionálisabban tudtok beszélni, de itt azért az is közre játszik ebbe a történetbe, itt azért nagyon erős identitásváltáson megy át a múzeum. Ugye egyrészt Szabolcs utcában fölépül a raktárbázis, és a Ligetben pedig elkészül az új múzeumépület, ami egy egészen más beszédmódot és egészen más gondolkodásmódot kíván úgy a szakmai, mint a szakmán túli részeitől a múzeumnak. És hát lényegében egy új identitás is épül, és ennek az új identitásnak az építésében ez egy fontos lépcsőfok volt, hogy legyen egy új vizuális arculat is. Úgyhogy ez az a munka, amit ebben a költői és lírai címben a közösség és a részvétel, mint az inspiráció forrásával próbáltunk összefoglalni, amiben valóban ez a két fogalom talán fontos. És igazából arra gondoltam, ezt szántam egy nagyon rövid bevezetőnek, hogy legyen, hogy értsük, hogy jut el egy intézmény A-ból B-be, hogy nem tudom, hogy vetítsünk még kreatív anyagot. Én most pontosan nem is tudom, hogy miket küldtetek át, ami esetleg ehhez még egy jó átvezető lehetne. Átküldtük az arculati kézikönyvet is, hogyha a részvevőket érdekli, hogy szívesen megmutatnánk belőle egy pár oldalt. Valamint még így a pályázatban, hogyha beleugranánk, hogy ugye ez egy pályázattal indult az egész arculat elkészítése, és a Deform is, és mi is az Explicit Design Studio is ugye pályáztunk erre,
Erről készült egy-egy videó, ami szintén szívesen megmutatnánk. Szerintünk izgalmas lehet. Ezt elküldted? Ezt igen, igen. Igen, igen, igen. Igen. Én azt gondolom, hogy ez valóban érdekes lehet, mert így legalább láthatják a nézők azt, hogy igazából ez a két csapat milyen szempontokat hozott be, és hogy miért kerültünk kiválasztásra. Úgymond shortlist bekerült a Deform is, és az Expedit stúdió is, és itt tölt el az, hogy igazából egyik pályamű sem tudott teljesen megfelelni az elvárásoknak, de mind a kettő csapatban azt láttátok, hogy igazából lehet, hogy érdemes lenne közösen egy ilyen együttműködés alapú és részvétel alapú brandet kialakítani, úgyhogy egy hosszabb folyamatba mindenki be tudjon kapcsolódni, ne csak a tervezők, hanem a munkatársak is, és szerintem ez egy érdekes mérföldkő lehet, hogy bemutatjuk ezt a két. Jó, szerintem akkor ez egy jó stratégia, akkor nézzük meg ezt a két rövid filmet. Ez volt a Deform pályázata, vagy a pályázatának a kísérő videója, mert nem ez volt a pályázat, csak ez benne volt, mint videóanyag. És akkor a másik pedig az Explicit.
Köszönjük szépen. És akkor mielőtt belemennénk ennek a tervezési folyamat, illetve gondolkodásmódnak, a közös gondolkodásnak a kitárgyalásában. Én előtte szeretnék föltenni egy kérdést Serfőző Péternek, mert hogy azért is hívtuk most őt külső szakemberként is, hogy ne csak egy ilyen belső olvasatot tudjunk adni, hogy dizájnerként érzékeled-e, vagy látod-e annak a fontosságát, vagy erejét, hogy érzékelhetően azért, akár a social médiának köszönhetően, akár a vizuális kultúra megváltozásával párhuzamosan, az, hogy valaminek, valakinek, egy intézménynek, egy személynek, egy csapatnak az identitásához egy nagyon erős és karakteres, vizuális arcot is hozzátartozik, ez felismerhető ebben valami tendencia, vagy látsz olyan izgalmas elmozdulást ebben, akár Magyarországon, ami a nemzetközi trendekkel is összefügg, amiben felismerhető az, hogy egy ilyenfajta gondolkodási módnak mi az ereje, mi a jelentése, miért választják ezt a stratégiát, vagy ezt az utat az intézmények. Hogy vannak-e olyan izgalmas és inspiráló tapasztalataid, vagy meglátásaid, amik egy picit be tudja keretezni ezt az egész gondolkodásmódot? Biztosan, és azzal kezdeném, hogy tökre örülök, hogy meghívtatok, hogy vannak ilyen beszélgetések Magyarországon, hogy ilyen dolgokról beszélünk, mert azt gondolom, hogy ez nem jellemző egyrészt. Másrészt az, hogy egy intézmény, aminek új arculata született, ő annyira fontosnak tartja, hogy erre egy rendezvényt hozzon létre kvázi, hogy beszéljünk róla. Szerintem ez egy nagyon jó dolog. És a kérdésedre visszatérve, korábban említetted, hogy most már le is tudjuk rajzolni a logót. Ez egy nagyon fontos aspektusa annak, amit kérdezel, hiszen azt gondolom, hogy egy múzeumról beszélünk, de alapvetően egy brandről, egy márkáról beszélünk. És mint márka nagyon fontos, hogy felismerhető legyen, felidézhető legyen, megkülönböztető legyen, és teljesen mindegy az, hogy ahogy mondtad is, hogy személyről van szó, vállalkozásról van szó, vagy múzeumról van szó, ezek olyan sarokkövek, amiknek meg kell felelni. Hogyha ez hiányzik, akkor elveszünk a social médiában, elveszünk az emberek fejében, nem tudunk jelen lenni. És azt gondolom, hogy ilyen szempontból a trend az mindenképp az, hogy kell, hogy rendelkezzél ilyennel, és kell minden múzeumnak ilyennel rendelkezni. Ahogy mondtad, a tök basic megoldás, hogy az épület formáját beleveszik az arculatba. Itt ugye, ha jól tudom, ez jogilag sem lehetett volna megvalósítható, hiszen azt hiszem, hogy a tervező valami kikötött, vagy nem tudom, valami ilyesmit hallottam. De hogy alapvetően remek dolog született olyan szempontból is, hogy ennél jóval tovább ment, és ahogy előbb itt láttuk a két pályaműben is, az tökre visszaköszön, hogy itt egy olyan nem csak arculatra volt szükség, hanem tulajdonképpen egy vizuális nyelvre, hiszen annyira gazdag az a vizuális világ, amit a múzeum tud nyújtani mellé a képi világban, hogy egyszerűen nem lehet egy olyan jelet létrehozni, ami konkurál ezekkel a tárgyakkal, stb. Tehát azt gondolom, hogy ilyen szempontból most így jó volt látni ezt a két anyagot, hogy mind a kettő azt gondolta, hogy kell egy olyan nyelvrendszert köré rakni, ami megkülönböztet, de közben előtérbe tudja helyezni azt a tartalmat, amit tud a múzeum nyújtani. És ráadásul szerintem ezt egy olyan vizuális nyelven teszi jelen pillanatban, ami időtálló, és ennyiben talán más a múzeum brand, hogy talán egy kicsit lassabban tud beépülni a mindennapokba, a felismerhetőség, a felidézhetőség, és itt talán a mi években gondolkodunk, mint mondjuk egy startupnál a brandje lehet, hogy két év múlva lecseréli. Ez nem lehetséges egy múzeum esetén, hanem itt azt gondolom, hogy évtizedekben kell gondolkodni, és hogyha évtizedekben gondolkodunk, akkor viszont olyan vizuális nyelvre van szükség, ami kiállja az idő próbáját. És én azt látom ebben a jelben, hogy egy kicsit a modernista időkre hajaz. Tehát amit említettél, ez a 60-as, 70-es, 80-as éveknek a nagy logó tervezője, a Paul Rand, meg a
most belesülök a dolgokba, de nyilván tudjátok, hogy miről beszélek, vagy akár egyik kedvencem a Stankovskynak a Deutsche Bank logója, ami 1972 óta változatlan. Tehát, hogy ezek ez erre hajaz szerintem, viszont van benne egy olyan csavar, ami pedig responszívvá teszi, és a digitális térben tök jól működővé az egészet. Úgyhogy nem tudom, hogy válaszoltam, biztos részben igen, de egy kicsit nem talán elkalandoztam, de hogy igen, azt gondolom, hogy van ilyen trend, és hogy ezeknek a trendeknek pedig azért nehéz megfelelni, főleg egy ekkora intézmény esetén, hogy annyi megjelenési felülete van, annyi féle módon kommunikál, hogy ez tényleg csak egy olyan komplex vizuális nyelvrendszerrel lehet létrehozni, ami itt létrejött. Köszönöm, és igazából azért szeretném most egy kicsit Kemencsi Lajosnak is átadni a mikrofont, hogy egy másik oldalról is így jöjjünk bele ebbe a sztoriba. Ugye akkor, amikor bezárt a múzeum, és tulajdonképpen ugye mindig én szoktam mondani, hogy a zárt múzeum az nem létezik, mert nincsen az a társadalmi közeg, amiben ugye benne tud lenni, akkor ugye ez mindannyiunknak egy ilyen nagyon nehéz időszak volt, és már korábban is felmerült még akár a Néprajzi Múzeum nevének a megváltoztatásáról is, indult el a múzeumban diskurzus, elindult a ugye az új intézményi missziónak a megfogalmazása. Szóval sok olyan terep lett a múzeumban, ami már előkészítette azt, hogy itt biztos, hogy meg fog változni valami azzal, hogy ebben a másik intézmény típusba be fogunk jönni, egy másik helyszínre és egy teljesen más felállásba. Szóval föl tudod-e idézni magadban azt a gondolkodásmódot, mert ez egy több és hosszú éves rákészülés volt, amiben megszületett az a döntés, akár a múzeumi kollégákkal egyetértésben, hogy ebbe a munkába bele kell vágni, és hogy milyen előzményeket, vagy milyen jó példák lebegtek a szemed előtt, amikor ebbe a munkába végül is belekormányoztad a múzeumot. Bocsánat. Köszönöm. Az első ilyen pillanat, amit szerintem nem baj, ha tisztázunk, és nem hiszem, hogy valaha is beszéltem erről, nem hogy nyilvánosan, de még szűkebb körbe se, az volt, amikor eldöntöttem, hogy nem változtatok a logón. Tehát ugye itt Zsófi nagyon jól összefoglalta megítélésem szerint egyrészt a Néprajzi Múzeum, meg általában mondjuk azt, hogy a közép-európai magyarországi múzeumok hívjuk így logó használatát. Valóban a Néprajzi Múzeumban történetileg az épülethez kötötték, eredetően a Nemzeti Múzeum formájú valami sziluettet is használtak hosszú ideig. Az önállósodás több lépcsőn keresztül ment, számos épületet érintett a vándorútunk. És hát a Könyves-Kálmán körút, ami a második leghosszabb ideig való ideiglenes tartózkodása volt a Néprajzi Múzeumnak, az az épület is volt egyébként, tehát a két világháború között az az épület sziluett volt a levélpapíron és a kiadványokon és plakátokon is, fönnmaradt meghívón is, tehát hogy én ezt megnéztem, tehát hogy ez így működött, és utána meg nyilván a Kossuth tér épület. És én nem tudok ilyenről, hogy ennek az épületnek lett volna bármilyen akár tervezői korlátozó jellege, nem hiszem. Városi legenda. Jaj, az nagyon jó. A Néprajzi Múzeumban szeretjük ezeket. Jó, de visszakanyarodnék az első nyitó gondolatomhoz. Amikor 2013. február 1-től elfoglaltam ezt pályázat útján, ezt a helyet, akkor én már biztos voltam benne, hogy nem változtatom meg a logót. Tehát az egy nagyon-nagyon számomra eléggé furcsa helyzet lett volna. Nem vagyunk egyformák, vannak olyan intézmények Európában is, Magyarországon is, ahol az új intézményvezető, vagy az új vezető úgy érzi, hogy hát akkor itt arculatcsere van. Tehát akkor egy ilyen radikális váltás van, és csinál egy ilyet, aztán tart, ameddig tart. Én ebben biztos voltam, hogy nem csak magam miatt, hanem a logó miatt is, az eredeti logó, vagy a korábbi logó miatt, amit nagyon jó volt. Nagyon szerettem, én magam is kívülről is szerettem, ahogy közeledtem a múzeum felé, akkor is szerettem. Semmilyen averzióm, semmilyen szinten nem volt vele, nem éreztem úgy, hogy a saját identitásomat azzal kell erősíteni intézményvezetőként, hogy egy új logót vezetünk be. Úgyhogy ez szerintem nem baj, hogy ez elhangzik. A névváltoztatásra adtál, vagy jeleztél, 13 óta Érdemben nem merült fel a Néprajzi Múzeum nevének változása. Most elüthetném egy tréfával, hogy kivéve azt az nagyon
rövid, de súlyos pillanatot, amikor közvetlenül ennek az épületnek a tavaly májusi megnyitás előtt kiderült, hogy a homlokzatra kerülő alumínium betűk közül csak a mással hangzók érkeztek meg, és hogy ez tényleg így van, és akkor, hogy akkor most mi legyen. Szerencsére ez a szürreális helyzet nem állt elő. De, hogy de valóban volt ilyen, ez a 90-es, 2000-es évek, és ez nem is a Néprajzi Múzeum, és nem is Magyarország nem esetében, hanem egyáltalán ennek az intézmény típusnak, vagy ennek a szakágnak, szaktudománynak, tudományoknak az intézményesüléséhez járult hozzá ez a név körüli helyzet. Van, akik léptek, van, akik nem. Érdemben én nem tudok arról. Nekem nem kellett védenem azt a nevet, hogy Néprajzi Múzeum. Tehát ez biztos, arra emlékeznék. Az, hogy nem az épület, tehát, hogy nem ez az új épület, ez szerintem nem merült fel egyikünkben sem, akikkel erről beszélgettünk. Tehát tudtuk, hogy nem. Hát az egy visszalépés lett volna. Az egy nagyon radikális visszalépés lett volna, értelmezhetetlen helyzetet hozott volna. Viszont nagyon örülök, hogy Zsófia szóba hozta a küldetésnyilatkozatnak a megszületését, mert ahogyan azt tudtam első pillanatától kezdve intézményvezetői működésemnek, hogy nem cserélem le a logót, azt is tudtam, hogy új küldetésnyilatkozatot akarok. Akarok küldetésnyilatkozatot egyáltalán. És nem én akarom megírni. Ahogy nem akartam megrajzolni a logót, ismerek olyan intézményvezetőt, aki megrajzolta a logót. Nem egyet ismerek. Te is ismersz ilyet, Marian? Jó. De van, aki jó, van. Tehát, hogy nem én írom meg a küldetésnyilatkozatot sem. És az a tapasztalás, amit annak a közel fél évig tartó folyamatnak a során szereztem, hogy hogyan, hány lépcsőfokon, egyre táguló körökben, egyre bővülő szereplői körrel sikerült szerintem egy, nemhogy vállalható, egy nagyon jó küldetésnyilatkozatát megfogalmazni a Néprajzi Múzeumnak, amivel azonosulni tudott a közösség, pont az alkotási folyamatnak köszönhetően. Ez megerősített abban, hogy ha mégis lesz egyszer majd egy ilyen típusú, az egész intézmény identitását érintő jellegű változtatás, akkor annak hasonló módon egy ilyen közösségi, hívjuk így közösségi tervezéssel kell működnie. Jó, és akkor elékeztünk arra a pillanatra, hogy akkor mégis miért lett új logó, hogyha ez olyan szép, meg jó. Hát azért, mert elavult, ez itt elhangzott, tehát egyszerűen se az új eszközökön, mindegy, tehát ebben a digitális térben responszivitásra nem lehetett megoldani. Tehát ez így nem működött. Én tettem kísérletet a korábbi tervezőkkel való egyeztetésre, hogy esetleg egy ilyen, hívjuk így, átgondolás, modernizálás legyen. Ez nem működött, ez az út, ez nem volt járható. Akkor viszont, akkor nyissunk. És akkor volt tényleg egy elég szélesre nyitott kapu, aminek aztán hosszú-hosszú és többkörös verziói voltak. Az a jó, és nem tudom, hogy ezt a munkatársaim így érzik-e, de az a jó, hogy itt azért egy jó pár dologra a múzeum működésében jut idő. Mindig azt érezzük, hogy kevés idő jut rá, de igaziból jut. Tehát vannak határidők, amiket vagy be tudunk tartani, vagy nem, vagy megjelennek kiadványok határidőre, vagy nem, ebben nem éljegyünk el, de azért vannak dolgok, amikre nem sajnáljuk az időt. Tehát akár fél évet, vagy egy évet, vagy hát jó legyen, az a cél. Szorított-e minket bárki sarokba határidővel? Nem. Elhangzott, Zsófi nagyon jól összefoglalt az elején, hogy ugye itt két épület van. Van egy, hát ennél a főépületnél, hogy is mondjam, kevésbé erős vizuális ingereket váltó raktárbázisunk, és már akkor fölmerült, hogy jó, változik az identitás, lépték, arány, szereplő, sok minden változhat. Mi van, ha már úgy költözünk be a Szabolcs utcai raktárbázisra, hogy megvan egy új arculat? Úgy éreztem, hogy az nagyon erő, nagyon, tehát az túl gyors lett volna, az nem lett volna egészséges. Úgyhogy azt nem is, szerintem nem emlékszik olyanra valaki, hogy én bárkit kínosztam, hogy na, akkor csináljuk gyorsan meg kell oda a költözés miatt. Mert ott lobogtassa majd, amikor a miniszterelnök úr átvágja, nem tudom, hogy át kell vágni, hogy akkor ott már az új logót lobogtassa, azt ilyen. Nem volt ilyen. És akkor szépen meg is csináltuk a Szabolcs utcát így. De amikor az derült ki, hogy az új, ennek a főépületnek az építészeti programját véglegesítettük, és annak megvolt a tervpályázata, annak megvolt a bírálati szakasza, akkortól érezhetővé vált az, hogy igen, ezt meg kell csinálni. Tehát én nagyjából így érzem, a kérdésedre válaszol, hogy ennek ez volt az eredő. Egy kicsit hosszan beszéltem, de talán nem baj, hogy visszanyúltunk a két világháború közé, meg 2013-ig is. Nem, egyáltalán nem, sőt, szerintem így
Tehát ahogy itt Péter is mondta, hogy a múzeumok esetében valóban ezek a változások azért nem olyan progresszíven és nem olyan tempóban zajlanak, mint bármilyen más intézmény esetében, és ez egyébként szerintem ebben az esetben jó. Tehát hogy az, hogy egy intézménynek azért egyrészt nyilván van egy ilyen kicsit ilyen nehezebb mozdulása, de azért ez egyfajta ilyen stabilitást is tud adni, tehát múzeumnak meg ez is szerepe. És akkor ezen a ponton történt talán az, most ez egy kicsit ez a timeline-t is így fölelevenítjük, ezen a ponton történt az, hogy nem egy meghívásos, hanem egy nyitott pályázat került kiírásra, amire elég sok pályázat érkezett, aminek nem lett végül nyertese. És nem azért nem lett nyertese, mert a pályázatok rosszak voltak, hanem valahogy mindig mindegyikben, csomóban láttunk lehetőséget, de mindegyiknél volt egy hiányérzetünk. És tulajdonképpen egy hosszas diskurzus után arra a megoldásra jutott a Néprajzi Múzeumnak a külső szakmai szakemberrel is megtámogatott grémiuma, hogy hívjunk meg ebbe a tervezési folyamatba két csapatot, ekkor hívtuk meg az explicitet és a D-formot, és próbáljunk meg egy olyan közös, nem tudom, diskurzust kialakítani, amiben az, hogy látunk pályázatokban lehetőséget, de látunk hiányokat, ezt egy kicsit összébb lehet csiszolni. Nyilván azt mi nem tudtuk, hogy ti fogtok-e tudni együtt dolgozni, vagy nem fogtok tudni együtt dolgozni, és hogy a Néprajzi Múzeum csapata, aki ugye beszállt ebbe a munkába, majd fog-e tudni ennyi emberrel együtt dolgozni, de hát végül is úgy tűnik, hogy ez a munka megoldódott. Úgyhogy arról egy picit azt próbáljátok meg most ti összefoglalni, hogy ennek a munkában mik voltak a legfontosabb elmozdulási pillanatai, tehát végül is azért is, hogy most előre megnéztük ezt a beadott pályázataitoknak az anyagát, mert ugye mind a kettőben fölismerhetőek olyan dolgok, amiket tovább vittetek, fölismerhetőek olyanok, amelyek kiestek belőle, nyilván okkal, és hogy mik voltak ennek a munkának ugyancsak a legfontosabb sarokkövei, vagy mi az, amit így ilyen legizgalmasabb tanulságnak érzékeltek ebből. Kezdhetem én? Szóval először is én azt el szeretném mondani, hogy Gerhes Gábor logója nekünk is nagy kedvencünk volt, mindkét csapat nagyon szerette azt a logót, nekem személy szerint az egyik kedvenc logom volt Magyarországon, illetve már egy kicsit magunk ilyenek is éreztünk, mivel már előtte korábban többször dolgoztunk együtt, és például már a Nyitott Múzeum című könyvben is az ő logójából is inspirálódva jött létre az a három pont. Így, amikor pályáztunk erre a nyílt pályázatra, ami szintén rendhagyó számunkra, mert hogy mostanában nem igazán szoktunk nyílt pályázatokon részt venni, de mivel a Néprajzi Múzeumról volt szó, így azt éreztük, hogy szívügyünk mindenképp szeretnénk pályázni, bár nem láttunk rá sok esélyt, és ha jól tudom, több mint 200-an adták be a pályázatot. Ugyanis, amit említetted volna, hogy kinyitottátok a szekrényt, és így borultak ki a mappák. És elnézést. Szóval ez mi úgy éreztük, hogy ezen a pályázaton muszáj most részt vennünk, és nagyon lelkesen álltunk a tervezési folyamathoz, és alapból mi is Gábornak a logójából indultunk ki már az első verziónál, ahogy egyébként a fiúk is. És amikor megtudtuk, hogy benne vagyunk a shortlistben, és egy másik csapattal versenyzünk az első helyért, akkor mi már tudtuk azt, hogy egyrészt ez egy óriási nagy munka, akkor a csapatunk még talán 8-an voltunk, akkor még a Deformban, most már vagyunk 16-an. és azt éreztük, hogy ez egy akkora munka, hogy ez tehát, hogy nem egy csapatnak kellene végigcsinálnia, illetve mi mindig is hittünk a kollaborációban, illetve ahogy a terveken is látszódott, én szerintem két nagyon különböző irányból közelítettük meg a kérdéskört, de mégis voltak összeérő elemek, és emiatt úgy éreztük, hogy mi bízunk a múzeumnak a döntésében, hogy miért a másik csapatot választotta be a shortlistbe, és akkor úgy éreztük, hogy mi nagyon boldog lennénk, hogyha egy ilyen közös, kollaboratív tevékenységben csinálhatnánk végig a pályázatot, vagy hát akkor már a közös munkát.
És nagyon vicces, mert hogy mi ugye már régóta ismerjük egymást, nagyon jobban vagyunk, de nem árultad el nekünk, hogy ki a másik csapat. És ezt senki nem tudta. És ez csak egy kis side story, hogy az egyik dizájnerünkkel leültünk ebédelni, szoktunk ilyen kis interjúkat csinálni velük, hogy érzik magukat, stb. És elmeséltük neki, hogy képzeld el, hogy mi vagyunk az egyik csapat, aki bekerült ebbe a shortlistbe, és így mondja, hogy én tudom, hogy ki a másik csapat. És mondom, te honnan tudod? Hát, hogy az ő barátja az Explicit stúdiónak az egyik dizájnere, Sebi, aki egyébként, nem tudom, 10 évvel ezelőtt tanítványom volt egy rajziskolában, úgyhogy onnantól kezdve tudtuk, hogy ez egy nagyon jó döntés volt, és nem lesz probléma az együttműködéssel. Illetve nekünk tényleg ez a kollaboráció az egyik fő erényünk a stúdióban, mi nagyon szeretünk különböző egyéniségekkel együtt működni. Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit. Igazából talán arról lehet még beszélni, hogy láttatunk két pályamunkát, és amikor elkezdtük az együttműködést, akkor én nagyon élveztem azt a pillanatot, amikor leültünk, és kiveséztük egymás pályamunkáját, hogy na jó, lássuk, hogy mi a jó ebben, mi a jó miénkben, és nagyon, nagyon jó volt így különböző tervezők véleményeit megnézni, és akkor utána egy új, teljesen más gondolattal tovább menni. Úgyhogy ezt nagyon élveztem, és igazából a néprajz jelentése az, ami az egyik legnehezebb volt, hogy ezt vizuálisan megfogalmazzuk. Úgyhogy ez nagyon-nagyon sok időt vett el, és kiszok egyet. Nekem is azért kell. Mindenkinek a torkának ad a szó. Igen. Addig, bocsánat, rákötök. Igen. Nekem amúgy nem volt a kedvencem ez a logó. Én alig vártam, hogy felrakjuk a műtőasztalra, és nem azért, mert gondolt vele, szimbolikájában nekem nagyon tetszett az, amit akart mondani, de úgy éreztem, hogy nagyon szétesik 3 darabra, és én legalábbis alig vártam, hogy ezt a szimbolikát hogyan tudjuk egy jelbe így összegyurmázni, és kifejezni azt, hogy valami megújul ebben az intézményben. Aztán, igen. Talán azt hozzá is lehet tenni, hogy azért nem volt cél az épületet megjeleníteni az emblémába, mert nem akartuk, hogy az épületre asszociáljanak a látogatók, hanem azt szerettük volna, hogy a néprajzot fogjuk meg valahogy, mert egy épület az valószínűleg sok hosszú távon még itt fog maradni a néprajzi múzeum, de a néprajz az nem egy épület, hanem az ennél sokkal több. Úgyhogy meg kellett jeleníteni valahogy absztrakt módon, úgyhogy utaljon a régi eredeti logóra is, de közben működjön egy favikonként is, vagy akár épületen 6 méteres hálón. Tehát valahogy egy ilyen responszív rendszert kellett létrehoznunk, ami absztrakt és sok mindent lehet benne látni. Igen. És ami még tanulság, hogy szerintem tervezőként ez volt a legnehezebb kihívás, ilyen tervezési kihívás, szerintem így pályafutásunk alatt, legalábbis nekem biztos nagyon nehéz volt ezt egyelben megfogalmazni, ezt a nagyon tág fogalmat. Most mondjátok ki magatokban, hogy néprajz, és mi jut róla eszetekbe, vagy így milyen vizuális, egyszerű jellel lehetne ezt kifejezni. Egyszerűen majdhogy nem lehetetlen feladvány. Belekérdezhetek egy picit, hogy a munka során például megváltozott a néprajztudományról, vagy a néprajzról való gondolkodásod? Tehát nem abban az értelemben gondolom, hogy egyszerűbb le. Érzékenyített. Az biztos, hogy kitágult a fogalomról alkotott képünk. Én is csak ennyit tudnék hozzáfűzni, hogy érzékenyített. Lehet, hogy ebben segített, hogy a átmenetében épp az a munkatársaival váltak a tervezők. Igen. Tehát én most azt néztem, hogy itt ülünk itt szépen sorba, és pillanatnyilag Péter az egyetlen, akinek még nem voltam a főnöke. Nekem jelenleg is. Egyébként annak külön örülünk, hogy egy olyan rendszert tudtunk létrehozni, amit
szeretnek, nem csak, tehát nem csak az emberek, de igazából általában, ha arcolatot tervezünk, akkor az nem feltétlenül a külvilágnak készül, hanem az arcolat használóinak, tehát az alkalmazottaknak, a főigazgatónak. Tehát az a cél, hogy szeressék a dolgozók, hogy használják, és tudjanak vele azonosulni. Tehát képzeljünk el egy címert, és a címert viselik a lovagok, és mennek előre, meg szeretnek nyerni a néprajz csatáját, és ez a célunk, hogy egy ilyen rendszert alkossunk. És ennek nagyon örülök, hogy ezt meg tudtuk csinálni. Egyébként egy arculatváltásnak, pláne egy ilyen szerethető logó cseréjének általában nagyon erős negatív visszhangja szokott lenni. Van is erre egy esettanulmányom, amikor az MTK meghívott, hogy a tenderükre, hogy tervezzek új emblémát nekik. Akkor, hát sajnos nem én nyertem, de a kollégámnak a fantasztikus tervét is szétszették, mivel annyira egy ilyen, úgymond ezek az emblémák ilyen love brandé válnak, és az emberek elkezdenek hozzá érzelmileg ragaszkodni. Ezért ez teljesen természetes folyamat, hogy ezt a befogadók egyszerűen nem tudják az első időszakban elfogadni, és egy idő kell ahhoz, hogy ezt újra elkezdjék szeretni, és újra elkezdjék magukénak érezni. Még akkor is, hogy azt próbáltuk bizonygatni egyébként a drukkereket, hogy így van, volt ennek egy evolúciója, és ez már körülbelül 20 féle címer volt az elmúlt évtizedekben, de ez egy teljesen normális, jelenség, hogy elkezdenek megjelenni a negatív kommentek, és mi azt hiszem, hogy a legelején, amikor először kiposztoltuk a logót, és megjelentek a social médiában a negatív kommentek, mindenki elkezdett izzadni, és gondolkozni azon, hogy Úristen, ennek mi lesz a vége, és most meg azt látjuk, hogy mindenhol a kisföld alattin az utcán büszkén viselik az emberek a táskát, fölveszik a pólót, most végigjártuk a shopot a kollégámmal, és teljesen elérzékenyedtünk, hogy mennyire fantasztikusak ezek a tervék, és hogy tényleg egy lábrendet hoztunk létre, és én azt gondolom, hogy most már az emberek legalább annyira elfogadják és szeretik ezt az új logót, mint a Gerhes Gábor alkotását. Egy pillanatra még annyit szeretnék megjegyezni, hogy van egy... Hú, de hangos hangom, de jó. Szóval van egy kávézó a közelben, ahol lakom, és egyik reggel bementem a kávézóba, hogy kérek egy jó kapucsinót. Aztán nézem, hogy na hát, tehát a baristán és néprajz is logós pulcsi van, és hát tényleg annyira szeretik az emberek, és mondta, hogy hát ő is tetszik neki, szereti és használja. És tényleg ez csak egy kis kávézó Megváltliget környékén, nagyon szeretem, nagyon finom kávét csinálnak, és nagyon jó ezt így viszont látni tervezőként. Van még egy rövid történetem ehhez, hogy kedves barátaink Amerikából meglátogattak minket, és adtunk nekik néhány tippet, hogy hova menjenek, mit nézenek meg nyilván, Liget projektben, minden izgalmas, a néprajzi, zeneháza, stb. És nagyon vicces volt, hogy bevásároltak egy csomó terméket, és amikor találkoztunk, akkor mutogatták, és így mondtam, hogy hát ezeket igazából mi terveztük. Szuper, és igazából beszéltetek arról, hogy mennyire fontos, hogy itt az intézményen belül szeressék és használják, és jól tudjanak viszonyulni, megkapcsolódni hozzá. És ugye ez egy ilyen két élő játék, mert oké, hogy itt szeretitek, és jó, és működik, de ugye alapvetően ennek kommunikálnia kell kifele. És a múzeumok ilyen szempontból nagyon nehéz helyzetben vannak, mert minden a konkurenciájuk, a tévétől kezdve, az interneten át, a mozi, a futballmeccsek, nem tudom, tehát hogy minden olyan esemény, ami leköti az embereket, az konkurencia, és hogy lehet ugye úgy kommunikálni, hogy esetleg kimozdítani otthonról, és ennek például része az is, hogy lássuk a mindennapokba, és tudjunk hozzá valamilyen módon is kötődni, és ez tök jó példa, hogy akkor használják, mert hogy jól néz ki eleve, és akkor ez már egy nagyon jó kapcsolódási pont ahhoz, hogy érvényesülni tudjon maga a márka. Kérdezhetek valamit, hogy nem vagyok ennek a témának sem a szakértője, hogy
van valamilyen, nem tudom, ilyen értékrend, amiben például, ugye MTK címert, én is ismerek olyat, aki simán magára tetováltatja. Tehát van ilyen értékrend, hogy melyik az az arculati szint, amelyiket már varratják. Tehát, hogy a Néprajzi Múzeum logójával kapcsolatban eljutunk-e, nem tudom, hogy el akarunk-e, de hogy eljutunk-e. Nyilván a Néprajzi Tudomány ezt is vizsgálja, tehát az antropológia kutatja a tetoválásokat, fantasztikus gyűjteményünk van, és egyre gyarapszik, de hogy ez ezzel az arculattal várható-e? Szerintem neked kéne kezdeni. Példát kéne mutatni. Példát kéne mutatni ezzel. Ezért jöttem zavarba, túl vagyok rajta, ezt nem fogjátok látni. Én egyébként a használat felé szerettem volna egy picit elvinni a dolgot. Tehát egyrészt az, hogy eljutottuk most a timeline-t odáig, hogy megszületett, hogy működésbe lépett, és hogy az emberek szeretik. Ez szerintem egy nagyon fontos dolog, de hogy itt azért, ami miatt itt ülünk, az lényegében mégiscsak az, hogy a Magyar Formatervezési Díj vizuális kommunikáció kategóriájában ugye elnyertétek az arculattal, tehát díjat nyertetek vele, amihez egyrészt nyilván gratulálunk. Együtt nyertük, igen, de azért a tervezési feladat az mégiscsak ti adresszáljátok. Tehát az, hogy van egy, mondjuk egy szerethetőség, egy hétköznapi működés, van egy szakmai visszajelzés, és ezért is ülünk itt és beszélgetünk. Ennek viszont van még egy nagyon fontos elemet, ami már az idő, hogy, és a működés, hogy nyilván egy nagyon, itt azért alapvetően most a logóról beszélünk, de azért ugye ez egy nagyon-nagyon komplex rendszer, aminek a kommunikációs, tehát hogy az, ami a fogyasztói kultúrába kimegy, és ez érzékelhető, és ugye van egy szakmai használhatósága is, ami már nem csak a logóval, hanem például a betűvel, a tipográfiával is kapcsolatban van, és ugye az akkor tud talán megtapadni egy vizuális arculat, hogyha a használhatósága is megvan. És ugye Marian, aki a kommunikációs munkáért felel a Néprajzi Múzeumban, tehát szerintem a legtöbbet te, illetve nyilvánvalóan a szerkesztőség dolgozik ezzel, hogyha innen ebből az időségből most visszanézel, ugye te, Marian még nem dolgozott a Néprajzi Múzeumban, de benne volt abban a szakmai testületben, aki ezt a közös munkát végezte. Ha most visszanézel innen a hétköznapi praxisból, abban az időszakra, amikor ez az egész történet alakult, akkor mik azok a legfontosabb, nem tudom én, észrevételeid vagy tapasztalataid, amiről azt gondolnád, vagy azt gondolod, hogy előrefelé viszik ennek az arculatnak akár a fejlesztését, akár a tovább gondolását, akár a már meglévő elemeknek a használhatóságát. Én ugye azon az őszön léptem be a Néprajzi Múzeum, amikor ez a munka elkezdődött. Alapvetően itt ez volt az első komolyabb feladatom, hogy ezt össze kellett fogni. És a maga az arculat létrehozása az egyúttal azt is jelentette azt a folyamatot, hogy én megismertem ezt az intézményt. És amikor beléptem, akkor ugye több olyan módszertani kötetet olvastam, ami az intézmény dolgozói írtak, például Zsófi szerkesztett a Nyitott Múzeum könyvet, ami a közösség és részvételi projektekről szólt, és egy olyan illúzióval kezdtünk el dolgozni, ebbe volt közöttünk egy konszenzus, hogy maga az arculat tervezésénél ezt meg fogjuk valósítani, ti beléptetek az intézményben, hetente akár többször összeültünk, és az intézmény különböző részlegeit képviselte egy-egy ember ebben a munkacsoportban, és gyúrtuk ezt az arculatot, és nem csak az volt a szempont, hogy ebbe megjelenjen a néprajz, hogy megjelenjen az intézmény, hogy megjelenjen a küldetési nyilatkozat, az, hogy az új intézményi kiállítás politikában, gondolkodásban össze fog olvadni a nemzetközi, a magyar Kárpát-medence és a kortárs dolog, hanem a használhatóság is egy nagyon-nagyon komoly szempont volt. Tehát bármilyen ötlettel jöttetek, amikor mi leültünk kritizálni, talán ez volt a legfontosabb szempont, hogy ezt végig gondoljuk, és nem egyszer vissza is dobtuk nektek ezeket, amit nagy türelemmel
kezeltetek és újraindítottátok a közös gondolkodást. Tehát ha azt kell mondanom, hogy mi az egyik legfontosabb tapasztalat, pont ez, hogy nem szabad egy szűk csoport feladatává tenni az arculat tervezését, hanem be kell vállalni azokat a brutális konfliktusokat, amik néha ilyenkor kialakulnak, mert kialakultak, és kezelni kell, és ez a kezelési mód az egyfajta előrelépés tud lenni. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos állomás volt, és voltak ennek nagyon szép pillanatai, amikor behoztatok már azt hiszem 10 megszűrt betűcsaládot, hogy válasszunk melyiket, melyik legyen az arculati betű, és akkor ott bejöttek a kollégák, mindenki bogarázta, szavaztunk, hogy mit teszünk félre, és végül is létrejött egyfajta ilyen közös megállapodás, és azt gondolom, hogy ez egy jó megállapodás volt, mert azóta is nagyon szívesen használja mindenki a levelezésében, a PPT-ben ezt az arculattípust. És hát a harmadik dolog, ami megint egy nagyon-nagyon kemény és idegörlő dolog volt, szerintem nektek és számomra is, amikor már elfogadtuk az arculatot, és jött a megvalósítás szakasza, úgy kellett a leporellókat, az első leporellókat elkészítenünk, hogy még a kiállítások épültek, nem tudtuk, hogy mi lesz itt, és a nagyon túlterhelt muzeológusokkal, kurátorokkal kellett dűlőre jutnunk, hogy hogy nézzenek ki ezek a füzetek, és hát itt bizony nagyon sokszor újra kellett kezdeni a munkát. Én nekem is nagyon nehéz volt kapcsolódnom hozzájuk, és közvetíteni kommunikációs osztályvezetőként, hogy miről van szó. És hát van egy negyedik aspektus, a közönség. Mert amikor mi ezt kihirdettük, meg bedobtuk, akkor kaptunk alapvetően apait és anyait. Nagyon sok pozitív visszajelzés érkezett, viszont a közösségi média ez egy hihetetlen jó terep volt arra, hogy az emberekkel kommunikáljunk. Számon kérték rólunk, hogy miért nem tulipán, miért nem hímzés, és minden egyes alkalommal el tudtuk mondani, hogy ez egy olyan múzeum, aminek nem csak magyar anyaga van, hanem nemzetközi is. És a küldetési nyilatkozatunkat is minden egyes alkalommal odabigyeztettük a válaszüzeneteinkhez. Három dolgot szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani. Az egyik, hogy azért az idő megszépítette ezt a dolgot, én már csak a jóra emlékszem. De az tényleg nagyon rendhagyó volt számunkra is, meg egy picit féltünk tőle azért az a tapasztalat, hogy minél több döntéshozó van egy ilyen tervezési folyamatban, annál nehezebb a mi munkánk. Viszont itt, mivel nem csak döntéshozók voltatok, hanem tényleg egy közös, folyamatos közös műhely munka folyt, ezért azt gondolom, hogy azért akkora nagy veszekedések meg viták nem voltak talán, de az volt az érdekes, hogy így egymás között is voltak ilyen egyetemértések, és mi minden, igazából minden egyes kommentet, ha ellentétes üzenet érkezett, akkor azt is megpróbáltuk beépíteni mind az arculatba, mind a betűtípusba, de az arculati rendszerre is, amiről szintén majd szeretnénk külön beszélgetni. Illetve azt akartam még így kifejezni, hogy egy kicsit így ti is beleláttok abba, hogy mekkora munka megtervezni egy ilyen holisztikus brand stratégiát, mert hogy itt ugye több layer van, több rétege van ennek a feladatnak. Ugye van az eredeti logó tervezés, pályázat volt egyébként kiírva, de hogy ugye minden logó mögött áll egy arculat, ugye egy kommunikáció. A legtöbb esetben egyébként az a tapasztalat, hogy a múzeumoknál pont ez a problematika, hogy van a kiállítás tervező csapat, elkezd valamint dolgozni, párhuzamosan elkezd valamint dolgozni a grafikus, párhuzamosan elkezdenek dolgozni a kommunikációsok, a mindenféle online és offline megjelenésen, és hogy ez nagyon sok esetben nem ér össze. És itt mi nagyon nyitottak voltunk, rájöttük a tárlatvezetésetekre, amikor már megépült itt ez a csodálatos kerámiatér, hogy megértsük azt, hogy miről szól ez az egész. Mert az, hogy kaptunk szövegeket, meg képeket, az teljesen más, mint amikor itt vagyunk a térben, és ezt megtapasztaljuk. És azután kezdett el úgy összeállni az összes anyag, miután láthattuk ezeket a kiállításokat.
És én nekem az a küldetésem, már így a jövőben, meg most már ebben a módszertannal dolgozunk, hogy igyekszünk az összes múzeumi szakemberrel és az összes dizájnerrel, belsőépítéssel, szenográfussal együtt dolgozni a nulladik pillanattól. Együtt gondolkozni, hogy ne kelljen újra tervezni aztán egy 3 hónap munkáját. Én annyival kiegészíteném a korábbi gondolatokat, hogy nagyon demokratikus volt egyébként a tervezési folyamat mindkét fél részéről, vagy mindegyik fél részéről. Tehát, hogy ha bár mindenki megnézte, és mindenki kommentálta a terveinket, de figyelembe vette mindenki a szakmai véleményünket. Szóval úgy tudott jó dolog születni, hogy gyakorlatilag adaptáltuk az észrevételeket, és talán ez volt a munkának a legnagyobb szépsége. Úgyhogy tervezőként nyilván mindig figyeljünk arra, hogy ha a megrendelő azt mondja, hogy ez így nem lesz jó, akkor gondoljuk át, hogy miért mondja, viszont a megrendelőnek meg figyelembe kell venni azt, hogy miért mondjuk azt, hogy ez így jól fog kinézni. Szóval azért is érdekes, hogy mondod, mert én is az a típus vagyok, aki viszonylag gyorsan átgondolja, amit lát, és nagyon gyorsan fogalmaz meg kérdést és kritikát. És nekem például meg kellett tanulnom ezekben a fajta együttműködésekben, hogy amikor valaki így odaáll, és így ránéz, és azt kérdezi tőle, hogy de tetszik, hogy ezt a részét nem kiengedni ebből a dologból, hogy itt tulajdonképpen megpróbálni a saját szakmai szempontodból szakmai szempontokat érvényesíteni, de hogy ugye én nem abban a szakmában dolgozom, amiben ti ezt a tervezési feladatot végzitek, tehát én lehetek olyan módon amatőr, hogy mondhatom azt egy ilyen helyzetben, hogy valami tetszik, vagy nem tetszik, és hogy ez egyébként ez egy nagyon felszabadító érzés ezekben a helyzetekben végül is így reagálni egy helyzetre, hiszen te is, ha bejössz a Néprajzi Múzeumba és megnézel egy kiállítást, akkor nem csak a szakmai szempontokat fogod figyelembe venni, hanem azt mered mondani, hogy ez neked tetszik, vagy nem tetszik, még akkor is, ha mondjuk én esetleg egy kritikát fogalmazok meg. Szóval ezekben a folyamatokban, ezeknek a nagyon különböző felkészültségeknek, és tapasztalatoknak, és tudásoknak az egybegyúrása, az valóban szerintem egy nagyon, nagyon izgalmas dolog, amit azért így mondjuk a kommunikációs főosztályról, és leginkább Maria munkájával azért nagyon szépen így össze lehetett gyúrni. Egyébként nekem az a tapasztalatom tervezőként, hogy egy picit, tehát hogyha elkezdünk mondjuk egy múzeummal együtt dolgozni, akkor egy picit foglalkozik rá azzal, hogy milyen kurátornak lenni, vagy milyen a múzeum alkalmazottaként működni. Vagy ha dolgozunk egy étteremnek, akkor milyen az étterem tulajdonosnak lenni. Tehát egy picit bele kell, egy 24 órára szakáccsá kell válnunk, mert akkor fogjuk megérteni, hogy ők miben vannak, és mit szeretnének igazán. Én viszont annyit tennék hozzá, hogy ennél a projektnél igazából nem csak azért vagyok hálás, mert hogy ilyen sokan dolgozhattunk, hanem inkább a kicsit visszaugranék a pályázat utáni időszakra, amikor meg kellett kicsit ismernünk egymást a Diformmal, mert hatalmas tapasztalatotok van a kiállítás arculat témakörben. Mi inkább ilyen cégarculat brandinggel foglalkozunk már több éve, és nagyon sok minden téma feljött, hogy ez most az utcán hogy fog kinézni, nektek mi a tapasztalatok, hogyha mondjuk már elengedjük a tervezést, és egy munkatárs fog ezen dolgozni, ezt tovább lehet-e vinni. Szóval Magyarországon nem csak ez a hiányosság szerintem, hogy nincsenek ilyen beszélgetések, hanem inkább azok is, hogy nincsenek ilyen projektek, ahol akár több kreatív stúdió dolgozhat együtt, mert nagyon hasznos volt nekünk is, abszolút. Én úgy érzem, hogy rengeteget tanultunk. Másrészt meg hát szeretném, hogy a jövőben azért még történjenek olyan hasonló, hát akár pályázatokon keresztül, ahol két tervező stúdió le tud ülni, és együtt tud alkotni, mert hát én úgy érzem, hogy látszódik az eredményen, hogy ez nem egy embernek, vagy egy összeszokott csapatnak a közös gondolata, hanem ez ennél sokkal több, mert mások a tapasztalások, más a múltunk, ugye, a cégeknek. Itt arra csatlakoznék, hogy tetszik, nem tetszik. Ez egy nagyon, nagyon érdekes kérdés, mert szerintem ez a kecske és a káposzta esete, hiszen ti, mint megrendelő, ezt nap mint nap használnotok kell, látnotok kell, reggel bejössz az irodába, most idézőjelben mondom, és ott van a falon, és ha
ha nem tetszik, akkor az a mindennapjaidat befolyásolja. Közben meg egy kommunikációs kérdés, hogy az, ami megszületik, az a célközönség számára mit jelent, hogy hogyan fog működni kívülről, és szerintem ez a művészet a mi szakmánkban, hogy ezt hogy tudjuk úgy megtalálni, hogy tudjuk úgy bevonni a megbízót, hogy úgy érezze, hogy részt vesz ebben, és én úgy látom, mint kívülálló, hogy itt ez tök jól működött, hogy mindenki a sajátjának érzi ezt a dolgot, és bele tudott tenni annyit, amennyi szükséges ahhoz, hogy a múzeum sajátjának érezze, de közben a szakmai határokat meg valószínűleg nem lépte át, hiszen egy szakmailag teljesen megalapozott anyag jött létre, és szerintem ez a sikernek a kulcsa, hogy mind a két fél akkor, igen, tehát akkor ez sikeres, hogy mind a két fél ezt így bele tudja tenni a projektbe. De úgy érzem, hogy ez meg is valósult, hiszen tervezői, igen, hogy mégis tervezői oldalról elkészült egy izgalmas arculat, viszont a múzeum részéről pedig ugye az a legfontosabb, hogy a műtárgyak jól láthatóan megjelenjenek egy katalógusban, és kicsit, mint hogy egy ilyen vásznat hoztunk volna létre, aminre el lehet helyezni ezeket a műtárgyakat, és nem konkurálnak, viszont kicsit úgy érzem, hogy inkább kiemeli a műtárgyakat, így az arculat, ez a sávosság, ez megint ilyen szőttesekben, mozaikon, szóval azért van egy ilyen nagyon minimalista absztraháció a brandben, viszont nem akartuk lenyomni a műtárgyakat, és szerintem sikerült. Elhangzott tőled az utóélete, miután mi ugye átadtuk ezt a csomagot. Hogy le lehet rajzolni a fejből. Le lehet rajzolni, illetve a felhasználhatóság, az nagyon-nagyon fontos szempont volt, mert nagyon sok hasonló tapasztalatunk van, hogy az utóélete az arculatoknak az nem teljesen úgy néz ki, mint ahogy mi azt az arculati kézikönyvben meghatározzuk. És itt részt vettünk úgymond egy ilyen HR-es munkában is, hogy segítettünk kiválasztani az utódainkat, akik úgy látjuk, hogy nagyon, nagyon szépen és koherensen viszik tovább azt az arculatot, amit mi létrehoztunk, illetve az arculati rendszernek van egy fajta szabadsága, és ez egy úgymond egy kreatív autonomitást ad a dizájnernek, és nem az van, hogy mindig van egy keret, amiben bele kell helyezni a tárgyat, hanem ezt a rendszert úgy lehet kreatívan használni, hogy a felismerhetősége nem sérül, még akkor sem, hogyha mondjuk a logó nincs mellette, és mondjuk ez egy olyan újdonság a múzeum életében, ami eddig nem létezett, mert hogy talán a logón kívül nem sok olyan arculati elemmel bírt a korábbi arculat, amit tudott volna integrálni a múzeum. Illetve minden egyes, mivel ugye a néprajz szélessége, meg ugye a néprajz nem csak a múltról, hanem a jövőről, a jelenről is szól, ezért lehetőséget adtunk arra, hogy amikor kialakítottuk a stratégiát, hogy magában a kiállító térben mi ezt nem alkalmaznánk, ezt a burjánzó grafikai világot, hanem teret adnánk a tervező csapatnak, hogy esetleg reflektálva valamilyen szinten be tudja emelni ezt az elemet, illetve a betűtípust, de hogy ott viszont igyekeznénk nem elnyomni magát a tárlatot. Én itt csak annyit kötnék rá, hogy konkrétan maga a logó képes, mert arról nem beszéltünk még talán annyit, hogy responsív embléma született, ami azt jelenti, hogy kvázi az emblémának három, de akár négy különböző verziója is létezik. Erre úgy gondoljatok, hogy van egy legkisebb közös többszörös, ez az a jel, ami nem tudom, körülbelül olyan 16 darab sávból áll, és a legnagyobb fázisa ennek az emblémának, az pedig hát körülbelül 80-100 elemből is képes összeállni, és ezáltal képes akár az embléma, mint minta meg tud jelenni, és
ugyanúgy képes így használni magát, mint mondjuk ahogyan a Hunornak az oknián rajta van ez a mintarendszer. Tehát konkrétan egy DNS-t fogtunk meg, én szeretem ezt a szót erre használni, és azt szépen beleoltottuk az emblémába, egy ilyen gesztus, egy arcáti gesztus, ami utána végig tud szaladni egy zoknin, de hogyha körbenézünk itt is, ezek a DNS-ek valamilyen szinten, ezek az építőelemek megtalálhatóak, vagy látod ezeket. És ja, szerintem ez tök jó, hogy ez sikerült belerakni ebbe az emblémába. Én erre nagyon büszke vagyok, hogy ennyire kiterjedt rendszert tudtunk tervezni. Egyébként talán innen látszódik, hogy jól használható az arcolat és a logó. Illetve azt is hozzá kell tenni, hogy amikor terveztünk, akkor az volt a célunk, hogy ne egy ilyen szokásos cégarcolatot készítsünk, ami később majd így a város vizuális zajában majd el fog veszni, hanem egyfajta értéket képviseljen. Ahogy maga az intézmény is azt teszi, úgy az arcot ezt tükrözze. Hozhatok még egy szempontot, hogy itt esztétikumról meg design aspektusokat néztünk, be lehet hozni gazdasági szempontokat is. Olyan szempontból, hogy az Ipsos készített egy felmérést nem olyan rég, egy ügynökséggel együtt megvizsgáltak több ezer brandet, hogy hogyan kommunikál, milyen eszközökkel, logóval, szlogennel, kabalákkal, stb. És megnézték, hogy mennyire felismerhetőek, mennyire ezeket értékelték. És kijött az, hogy ez most lehet, hogy ilyen nagy szónak tűnik, de a világ marketing költésének körülbelül a 10%-a az, amit jól költenek el. Mert olyan anyagokra költik el, amit nem felismerhetőek. És itt ez az arcolat, ami létrejött, ez egy felismerhető jel. Azt gondolom, hogy meg is lehet rajzolni, tehát hogyha lenne egy ilyen verseny, akkor egy pár év múlva meg kéne kérdezni, hogy rajzold le a múzeum logóját, és megnézni, hogy mennyire sikerül ezt megtenni. Ez egy jó értékmérő jelen annak, hogy mennyire felismerhető, és hogyha egy felismerhető arculati világot reklámozunk online, printben, televízióban, bárhol, akkor azok jól elköltött forintok, amik segítenek abban, hogy jöjjenek az emberek a múzeumban. Meg egyébként azt gondolom, hogy így a nemzetközi nyitás is egy nagyon fontos része volt az új arculat és az új épület megépülésének, és erre tudok szintén két történetet hozni, hogy a járó múzeumi konferenciákra, és ha csak megemlítjük, hogy a Néprajzi Múzeumnak terveztük az arculatát, akkor mind az arculatot, mind az épületet ismerik a szakmabeliek. Úgyhogy ez szerintem ez egy nagyon pozitív visszajelzés, illetve Amsterdamban van néhány projektünk, illetve Hollandiában, és az egyik legnagyobb holland kreatív ügynökséggel volt egy beszélgetésünk, és bemutattuk a portfóliónkat, és megálltak a Néprajzi Múzeumnál, és azt mondták, hogy ez nagyon vicces, mert múlt héten voltak Delftben, egy múzeumot terveznek, és az ügyfél a mi referencia anyagainkat mutogatta. És ők, nekem, ami ott a grafikus akartam lenni, ők voltak a példaképeim, úgyhogy ez egy nagyon megtisztelő pillanat volt, és szerintem a múzeum számára is az, hogy ez egy jó példaként szolgál ez a kommunikációs stratégia más nemzetközi múzeumok tekintetében is. Köszönjük. Én egy órája beszélgetünk, egy picivel több, mint egy órája, úgyhogy azt gondolom, hogy ha az értő közönség fejében fogalmazódtak meg kérdések, akkor most itt lenne a lehetőség annak, hogy kérdezzetek a népes táborunktól.